Van még egy nagyon fontos küldetése az SVN Klubnak. Az, hogy hogyan tudunk úgy vállalkozónőknek segíteni, hogy ne csak a vállalkozásukban, ne csak a napi szintű munkájukban, de magánemberként is tudjunk nekik adni valamit. Azt gondolom, hogy a te programod mindenképpen tud adni valamit azoknak is, akik magánemberként szeretnének fejlődni, hogy minőségileg jobb életet tudjanak élni. Igen, ez szerintem egy nagyon fontos része a küldetésünknek. Hogyha belegondolunk, akkor a pénz az mindenhol jelen van az életünkben, minden életterületünkre hatással van. Hatással van a kapcsolatainkra, hatással van arra, hogy milyen életszínvonalat élünk, hogyan tudjuk magunkat továbbképezni, tehát nagyon sok területen támogatás tud lenni, vagy éppen problémás az, hogy éppen mennyi pénzt tudunk teremteni. És a párkapcsolati problémáknak a 80%-a visszavezethető egyébként a pénzügyi konfliktusokra egy párkapcsolaton belül, és nagyon gyakran ez azért van, mert különböző pénztípusokba tartozunk, és szerintem ez is egy ilyen nagy hozatéka lesz majd a workshopnak, hogy mindenki megtanulhatja azt, hogy ő éppen milyen pénztípusba tartozik, és felismerheti azt, hogy a szerettei, a párkapcsolata, a főnöke, a munkatársai, a gyermekei, testvérei milyen pénztípusba tartoznak, ami abban tud segíteni, hogy jobban elfogadjuk a másiknak a nézőpontját a pénzzel kapcsolatosan, és ezáltal ugye a konfliktusokat csökkenteni tudjuk, vagy tudjunk olyan közös célokat meghatározni, ami akkor közösen segít nekünk abban, hogy találjunk egy egyensúlyt a pénzügyekben. Hú, ez szuperül hangzik. És azt gondolom, hogy ha valaki ott lesz december 5-én, a Sikeres Vállalkozónők Klubjának 11. találkozóján, mindenképpen fog tudni elvinni valamit azonnal, ami gyakorlati haszonnal kecsegtet a pénzteremtés művészetéből. Köszönjük szépen, Léna, hogy ezeket elmondtad, és reméljük, hogy minél többen fogunk tudni onnan elvinni valamit. Jelentkezzetek, és akkor ott is tudunk találkozni Lénával. Köszi szépen. Köszönöm.